akkor elég egy. Kedves ballagó diák! A dalos könyv, amit a kezedben tartasz, nem csak egy könyv, amit kinyitsz és lapozgatsz, sokkal több egy egyszerű tárgynál, ahogy a telefon, a laptop képernyőjén át és egy határok nélküli virtuális valóságba lépünk, úgy a lapok mögött is izgalmas világ rejtőzik, melyben nem kézben kifejezhető értékek vannak felhalmozva, hanem mindaz, amit kulturális örökségünknek nevezünk. Mindaz, amit mi, magyarok fontosnak tartunk. E kincseket nagyszülei, dédszülei hagyták át azért, hogy mindig mutassák az utat és megsúgják, hol a helyünk ezen a földön, szellemi, lelki értelemben. De ez az örökség csak akkor ér tovább, ha te is részesévé válsz. Azt szeretnék, ha belépnél ebbe a kincsestárba, és a benne talált dalokat élővé tennéd. Most már te írod tovább szüleid, nagyszüleid történetét, nemzetünk történetét. A te életedből is vannak fontos események és ünnepek, mint most, amikor elballak szeretett iskoládból, és ismeretlen, ám hívogató új közösség felé indulsz. A dalok elkísérnek örömben, bánatban, szeretet adnak az életnek. Ha örömér, az dalokban részleté válik, ha pedig bánat, az ének könnyű vigasztalódni. Fogad és forgasd, olyan szeretettel lesz a dalos könyvet, amilyen szeretettel készítettük és nyújtjuk át neked. Fogadjátok szeretettel a kultúráért és innovációért felelős minisztérium és a 7. osztály ajándékát. Igen, és ezt úgy az előző szeretettel 7-esek által kapott kis kedvességet, nagyon elkísért titeket így. Köszönjük szépen a 7. osztálynak a dekorációt, mindent, és remélem jövőre is ezt kapják vissza. Köszönjük szépen. Köszönjük. Köszönjük szépen a 8 évi munkájukat, és fogadják az osztályunktól ezt az ajándékot sok szeretettel. Köszönjük szépen! Újra álmodjunk hát, mint a fel.
emlékszel, mert őszhajú lettél, öregebb szíved, pedig most érzed, gyermek lett a lelked, és szállnál még, ahol még szebb az ég neked. Azt mondom, játszunk tovább, újra álmodjunk hát, mint a felnőtt gyermekek. Még mindig tiszta az ég. Szeretettel köszöntöm kedves vendégeinket és a ballagó diákokat. Köszöntöm Nagy Ferenc Tőrje község polgármesterét, Kacsi Krisztián iskola igazgatója, és Lakatos Vilmos Tőrje község romai önkormányzatának vezetőjét. Kedves ballagók! Mahatma Gandhi soraival köszöntelek, és búcsúzom tőletek. Légy az a változás, amit látni akarsz a világban. Arra bátorítalak benneteket, hogy legyetek aktív alakítói a saját jövőtöknek és a környezeteteknek. Elérkezett az idő, amikor lezárul életetek egy fontos szakasza. 8 éven át jártátok iskolánk folyosóit, itt szereztetek barátokat, hasznos tapasztalatokat, sikereket és talán kudarcokat is, de mindezekből tanultatok és erősebbé váltatok. Apró, izgatott kisgyermekként léptetek be először az iskolába. Azóta rengeteget nőttetek, nem csak testben, hanem lélekben is. Most már fiatal felnőttként álltok itt, készen arra, hogy nekivágjatok az ismeretlennek, és felfedezzétek a világot. Az út, amire most léptek, tele lesz kihívásokkal és lehetőségekkel, lesznek könnyebb és nehezebb pillanatok, de sose feledjétek, amit itt tanultatok, a kitartás, a tudásvágyat és a közösség erejét. Ezek a legfontosabb útravalók, amiket magatokkal vihettek. Kívánjuk, hogy a jövőben kövessétek a szívetek hívását, és sose adjátok fel a céljaitokat. Ne feledjétek, az iskola ajtaja mindig nyitva áll előttetek. Gyertek vissza bátran, osszátok meg velük sikereiteket, és kérjétek ki tanácsunkat, ha szükségét érzitek. Büszkék vagyunk rátok, és a legjobbakat kívánjuk nektek a jövőre. Felkérem a kedves szülőket, rokonokat és hozzátartozókat, hogy adják át a szeretet virágaikat a búcsúzó diákoknak.
vendégeink, kedves ballagó diákok, következik a himnusz. Kedves ballagó 8 évesok, eljött az életetekben ez a nap is, a búcsúzásnak az ideje. Búcsúztok tanáraitoktól, az iskola dolgozóitól, tőlünk, iskolatársaitoktól és a tantervektől. Eljött az idő, hogy tovább lépjetek, hogy más helyen próbáljatok szerencsét. 6 évesen még szorongva léptétek át az iskola küszöbét, valamilyen ismeretlen világba kerültetek. Tanítóitok sok-sok türelemmel vezettek be titeket a betűk és a számok birodalmába. 5. osztályban már ismerős tanárok fogadták titeket. Segítségükkel bővíthetitek ismeretétek körét. De ne felejtjétek, nem csak a tananyokat tanulhattátok meg tőlük, nem csak tanítottak, neveltek is benneteket. Sokszor talán nem hittetek nekik, de higgyétek el, ők csak a javatokat akarták. Mindent, amit itt tettek, értetek tették. Vasalvást is így írtak. Mindenki a hegytetőn akar élni anélkül, hogy tudná a boldogság a meredély mászásával lenni. Ne felejtjétek, a titok a megtanult fontosságával lenni. Most pedig 8 év után az életetek fordulatot vesz, útra keltek. Búcsúzom most tőletek, mi 7-esek. Hát itt hagytok minket. Talán vissza sem néztek, amikor kiléptek ezen épület falainak kapuján, egyenesen a nagybetűs életbe. Üres és csendes lesz az iskola nélkületed. De soha ne felejtjétek, hogy a Türdei Szent László általános iskola tanulói voltatok 8 éven át. Szomorúan gondolunk arra, hogy vége szakadt az együtt eltöltött időnek, többet már nem követünk el együtt diákcsíneket. Kívánjuk, hogy mindent, amit el szeretnétek élni, sikerüljön. Adriánra soraival búcsúzunk. A száj megnőtt, üresen áll a fészek, csak álomban a szép diákvilág. És mint a fecske alkonyati szélben, ma szárnyat mint egy seregdiák. A ballagók részéről Táncos Izabella ballagó diák köszön az iskolától és diáktársaitól. Kedves tanáraink, diáktársaink és kedves vendégeink!
8 évvel ezelőtt, amikor először jöttünk az évnyitóra, még nem gondoltam, hogy ilyen hamar elrepülnek az évek. Micsoda szorongással, félelemmel indultunk. A tanítónéni szava, amely törvény volt, messze hangzóan sokáig kísért bennünket. Ez a hatás persze az évek során veszített erejéből, különösen most a kamaszkorba érve. Ezért köszönetet kell mondanom a magam és a társaim nevében a tanárainak, a szüleinek ezért a sok türelméért és segítő fáradozásáért, amit értünk tettek. Nem csak a tanórákon, hanem az együtt átizgult versenyeken és a pályaválasztás időszakában. Hiszen ők biztosan tudták, hogy minden szájrándítás és tiszteletesség idővel megváltozik. És a sok szép, amiről beszéltek nekünk, egyszer a tulajdonságaink közé fog tartozni. Arra kérem őket, hogy maradjanak meg az emlékezetünkben, a szép órák, a közös kirándulások és nagy színtevéseinkre emlékezzenek. Szinte hihetetlen, hogy ma utoljára szólt a csengő szó nekünk, hogy az új tanévet már egy másik épületben más gyerekek közt és az ismeretlenbe kezdjük. Eddig talán bele sem gondoltunk, hogy ez mit jelent, hiszen a gyermekkort maga gondtalan boldogságával elhagytuk. Emlék lesz egy-egy helyes fiú, lány, valamelyik osztályból, aki egy pillanatra összezavarta az egész világot, és oly könnyen feledtette kötelességünket a tanulást. Búcsúzunk iskolatársainktól, elsősorban tőletek hetedikesek. Ti most bizonyára arra gondoltok, hogy végre milyen jó, hiszen ti lesztek a nagyok. A nagyok, akikre mindenki szemnéz, és higgyétek el, gyorsan elrepül az idő. Reméljük jó példa voltunk számotokra, és az együtt töltött élményeket nem felejtitek el. Drága szüleink, hogy nektek mennyi mindenért adkozunk köszönettel, az felsorolni lehetetlenség. Igyekszünk szorgalmunkkal és becsületes életünkkel meghálálni mindazt, amit értünk tettetek, és tesztek ezután is. Ezt megígérjük, mi pedig indulunk megkeresni azt az utat, amelyet választottunk. Lehet, hogy gyönge még a hangunk, lehet, hogy léptünk még bizonytalan, de indulunk a szépet, a jót akarjuk, és érezzük, hogy hitünket szárnya van. Felkérem a ballagókat, hogy a hála és köszönet virágait adják át. Iskolánkban hagyomány minden évben, hogy a ballagó diákokat egy meglepetés vendég búcsúztatja. Most egy olyan vendéget köszönhetünk, aki hosszú éveken keresztül tanulóink tudását gyarapította. Nektek különösen fontos ez, hiszen kértétek, hogy ő énekeljen a ballagási ünnepségeteket. Fogadjátok sok szeretettel Nagyné Darabos Gabriellát, Labi néni.
Vezess jó uram, ha netán rosszabb útra tévedek. Jó ez a hely. Ha az ember messze menne, el ne feledje a házát, merre tart és onnan érkezett sirat bús magányát. Ha az ember messze menne, el ne feledje a házát, annak melegét mi visszavár. Mesél a papának, mindig itt van, hogyha kell. Büszkén búcsút int, mert fia ismét útra kell. Borban él az igazság, ezért én most elmegyek. Messze járok, már idegen földön ébredek. Hátam mögött fenyvesek, előttem tengerek. Látogass felém, fiam, ameddig én még itt vagyok. Messzi szép hazámra gondolok. Ha az ember messze menne, el ne feledje a házat, merre tart és onnan érkezett siratja bús magányát. Ha az ember messze menne, el ne feledje a házát, s annak melegét mi visszavár. Ha az ember messze menne, el ne feledje a házat, merre tart és onnan érkezett siratja bús magányát. Ha az ember messze menne, el ne feledje a házát, s annak melegét mi visszavár. Ha az ember messze menne, el ne feledje a házát, merre tart és onnan érkezett siratja bús magányát. Ha az ember messze menne, el ne feledje a házat, annak melegét mi visszavár. Ha az ember messze menne, el ne feledje a házat, merre tart és onnan érkezett siratja bús magányát. Ha az ember messze menne, el ne feledje a házat, s annak melegét mi visszavár. Iskolánk hagyományait ápolva a ballagás következő állomása az emlékkönyv átadása. Az emlékkönyvet átadják Varga Csilla és Tudli Roland. Következik az emlékszalak felkötése a kopjafára. Erre felkérem Acél Kristófot és Olompár Balázs vallapokat. Szeressem én is azt, akit lehet. Arra születtem, hogy boldog is legyek. S tovább hagyjam egyszer az életemet, s végre arra jöttem én a világra, hogy belehalljak abba, hogy éltem a világba.
végéhez közeledve iskolánk igazgatójának, Pacsi Krisztiának búcsúzó szavai szólnak a diákokhoz és kedves vendégeinkhez. Tisztelettel felkérem az igazgató urat, tartsa meg búcsúzó beszédet. Szeretettel köszöntök mindenkit, elsősorban Ballagon 8-asokat, osztályfőnöküket, kedves szülőket, kollégáimat, 7-asokat és minden meghívott vendéget rokot. Fura érzés nekem itt állni, hiszen akár a Margit néni helyén is ülhetnék, hiszen 2 évig én voltam az osztályfőnök. És ha kezdhetném egyébként ezt az időszakot, mondhatnám azt is, hogy hiányozni fogtok, megmondom is, de ezt már előkészítettétek, hiszen sokat hiányoztatok. Ez egy ünnepi alkalom, szerintem 44. olyan nap az évben, amikor mindenki jelen van. Örülök, hogy eljöttetek. Ha visszagondolok egyébként ezekre a szép emlékekre, talán legelőször az ünnepi megemlékezésekre való készülődés jut eszembe, ahol szerintem nagyon közel kerültünk egymáshoz, tehát mindig elmondhatjuk, hogy a tevékenységben rejlik minden, a jelenlétben, abban, hogyha közösen alkotunk valamit. Osztálykirándulások, osztályprogramok, tehát szerintem ezek, amik eszünkbe juthatnak. Én nagyon sok szépet kívánok nektek az életben, és a beszédemet rövidre fogva egy kis ajándékkal készültem. Egy képet fogok mindenkinek átadni. Ezen a képen vannak olyan tárgyak, amik talán segítenek majd benneteket az életben, hogyha előveszitek, remélem belefér egyébként a garisznyába. Egy John Lennon idézettel kezdődik ez a kis ajándék. Megkérdezték, mi szeretnék lenni, ha nagy leszek. Azt mondtam, boldog. Azt mondták, félreértettem a kérdést. Én azt mondtam, félreértettétek az életet. Ezen a kis képen van egy mécses, ami talán segít benneteket a helyes út megtalálásába, hogyha a fényén elindultok, akkor a helyes útra érkeztek. Egy cukorka, keserűség ellen, hogy megédesítse az életeteket. Egy zsebkendő, hogy le tudjátok törölni a könnyeiteket. Kavicsok, hiszen mindannyian kavicsok vagyunk, és az élet során csiszolódunk, de ha vassal vertet is ide veszem, akkor mondhatjuk, hogy a kő marad. Talán ezt megkaptátok itt az intézményben, ezeket az alapokat. Aztán van rajta egy radír, hogy kijavíthassátok a hibáitokat, egy smiley, hogy minden nap tudjatok mosolyogni, és egy plüssmackó, hogy ne felejtsétek el, hogy minden nap kell egy kicsit játszani. Én hozzáértem azt is, hogy a medve azért nem játék. Tehát nagyon sok szépet, sikereket, boldogságot kívánok az életetekbe, és akkor fogadjátok el ezt az ajándékot. Szeretnék köszönetet mondani az osztály SM tagjának. Kérem Lúcsi nénit, hogy várjon ide.
Most a könyvjutalmak és az opera átadása következik. Cupork Xavér Noel 8. osztályos tanulónak példás szorgalmáért és jó tanulmányi eredményért. Acél Kristóf 8. osztályos tanulónak jó tanulmányi munkájáért és közösségi tevékenységéért. Táncos Izabella Krisztina 8. osztályos tanulónak szorgalmáért és közösségi munkájáért. Varga Csilla 8. osztályos tanulónak szorgalmáért és közösségi munkájáért. Acél Kristóf 8. osztályos tanulónak az általános iskolai tanulmányai alatt végzett sikeres sporttevékenységéért. Dudvi Roland 8. osztályos tanulónak az általános iskolai tanulmányai alatt végzett sikeres sportteljesítményéért. Gáli Bence Ricardo 8. osztályos tanulónak az általános iskolai tanulmányai alatt végzett sikeres sporttevékenységéért. Kolompár Balázs 8. osztályos tanulónak az általános iskolai tanulmányai alatt végzett sikeres sporttevékenységéért. Kolompár József 8. osztályos tanulónak az általános iskolai tanulmányai alatt végzett sikeres sporttevékenységéért. És most kerül átadásra a minden évben most már hagyományosan a Tűrje község önkormányzata nevében a legjobb tűrjei tanulónak a díj, amit Nagy Ferenc László polgármester fog átadni, aki idén megkapta ezt a kitüntetést. Cupork Xavér Noel 8. osztályos tanulónak a tanévek során tanúsított jó tanulmányi munkájáért, szolgalmáért és példás helytállásáért. Ballagási rendezvényünk ünnepéhez árulkodjaként a közös pezsgőbontása és kocintása kerül sor. Egyszer véget ér a lázas ifjúság, egyszer elmúlnak a színes éjszakák, egyszer véget ér az álom, egyszer véget ér a nyár. Ami elmúlt, soha nem jön vissza már. Egyszer véget ér a lázas ifjúság, egyszer nélkülünk megy a vonat tovább. És az állomáson állunk, ahol integetni kell, de a búcsúra csak pár ember figyel. Egyszer véget ér a lázas ifjúság, egyszer elmúlnak a színes éjszakák,
Végezetül kérem, hallgassuk meg közösen a szózatot. Mégis nem hiszem,